Ebben a videóban azt szeretném megmutatni, hogyan kell fölhelyezni egy szalagfűrészkerékre a bandást. Ennek ugye az a szerepe a működés során, hogy csillapítsa a rezgést, nyilván a gép rezgését vigye át a fűrészszalagra. Ennek több változata elterjedt a gyakorlatban, ebből az egyik ugye egy sima gumibandázs. Ennek az előnye a hosszú élettartam, hátránya viszont az, hogy kevésbé rugalmas. Másik, talán jobban elterjedt, ez a parafabandázs. Az a legolcsóbb is. Ennek az előnye az, hogy a rugalmasságot sokkal gyorsabban csillapítja, tehát a csillapítási sebessége nagyobb. Hátránya, hogy nagyon gyorsan elkopik. Illetve mostanában pár éve megjelent egy ilyen összfér megoldás, egy kompozit jellegű bandázs, amikor ugye is a jó tulajdonságokat egyesítik. Ez a gumírozott parafa, mint ahhoz itt látszik, tehát viszonylag hosszabb élettartammal és gyorsabb csillapítási sebességgel rendelkezik. Tehát megpróbálták az előnyöket egyesíteni. Bizonyos idő után célszerű ezeket a bandázsokat kicserélni, mert óhatatlanul is elkopnak, főleg akkor, hogyha rosszul van beállítva a szalagfűrészgépünk, és hát a fogat néha rátévednek a szalagvezető tárcsára. Ilyenkor, ahogy a képen is látszik, ugye eléggé el tud a bandázsnak a széle nyíródni. Ez nem a legegészségesebb dolog, hiszen akkor normális bevezetésnél, illetve normális működésnél lényegesen kisebb felületen tud felfeküdni a fűrészszalag. A bandás felragasztásához elsőként ugye értelemszerűen le kell szedni a régi bandást, illetve mindenféle maradványát le kell tisztítani a szalagvezető tárcsáról. Ez most egy elég kicsi, egy 330-as, 33 cm átmérőjű szalagvezető tárcsa. Erről már a korábbi ragasztóanyag, illetve bandázs el lett távolítva. Szükség esetén egy célszerű, még egy jó nitrohigítós törlés, amivel a zsírok és egyéb szennyeződések eltávolíthatók. A nitrohigító azért jó, hogy nagyon gyorsan elpárolog, nem kell annyit várnunk azzal, hogy hozzákezdhessünk a munkához. Következő lépés az lesz, hogy levágjuk a megfelelő hosszúságú parafa bandást. Általában ilyen 45 fokban szokták összevágni, hogy ne egy pontban legyen a működés közben a vágás. És akkor ugye, ha jól ráhúzzuk, akkor át tudjuk jelölni mondjuk egy alkoholos víztől segítségével. Így. Ez egyik jelölés, itt van a másik jelölés. És például egy talpas dolog segítségével
össze lehet. Jelölni ezt. Ezt követően valami éles szerszámmal elvágjuk a bandást. Egy kicsit nehezebben megy, hogyha gumírozat, nem olyan egyszerű, mint a sima paraffa esetében. Gyönyörűen összeilleszthető. Látszik, hogy azért a szélességben van némi eltérés. Ezt kell megpróbáljuk az illesztésnél elcsalni. Így fog rákerülni. Következő lépés az lesz, hogy valamilyen spatula segítségével vigyük fel a ragasztót. Ez egy egyszerű Pálmatex univerzális erős ragasztó. Parafához is, gumihoz is, fémhez is tapad. Viszonylag rugalmasabb, tapadást biztosít. Úgyhogy ez tökéletes lesz a számunkra. Hát nem is biztos, hogy ebből fog egy már régi üreges a ragasztó. Ez egy kicsit jobban néz ki. Ha maradt egy kis mikrovégétől rongyunkon, akkor ott eltávolíthatjuk. Figyeljünk arra, hogy a teljes szélességen legyen ragasztó. Következő bevonjuk a keréknek az oldalát. Ugyanígy teszem mind a két oldalt. Ragasztani kell.
Na, körbe is értünk. Következő feladatunk, hogy várunk 10-15 percet, ameddig a ragasztó megszárad. No, az elmúlt 10-15 percben én benyomtam egy szelet dinnyét, akarom mondani, a felületek megszáradtak, úgyhogy össze lehet őket illeszteni. Ehhez igénybe fogunk venni egy kis gumikalapácsnak a segítségét, és megpróbáljuk azzal az indokoltnak tűnő erőt kifejteni, amivel fel kell helyezni. Ugye itt a két összeragasztott felületnél már csak annyi a dolgunk, hogy egy erős nyomással ezeket a felületeket összeillesszük. Ha ezzel meg vagyunk, akkor egy kés segítségével, egy éles szerszámmal ezeket a kiálló fölösleges részeket el lehet távolítani. Illetve a fölösleges ragasztót is le lehet kaparni róla. No.
ezen a felén egy kicsit nagyobb a fölösleg. De ez a hátsó fele lesz, úgyhogy annyira nem problémás. Ha van kedvünk, akár körbe le is vághatjuk ezt a felesleget, de nem szükséges, hiszen a szalag az úgyis szalagvezető tárcsának az elején fog fölfeküdni, tehát igazából ott a fontosabb, hogy a tárcsa élével egységben legyen ez a bandás. No, hát elkészültünk a bandás felragasztásával, nincs más hátra, mint kereket visszatenni a szalagfűrészre, és mehet is a munka. Köszönöm szépen a figyelmet!